Sziasztok, Fandambos Szidni vagyok, és jelölt lettem példakép kategóriában, úgyhogy most egy interjút láthattok velem. Soha nem gondoltam volna, hogy ilyen jelentősége ez a közösségi médiák az én életemben. Valószínűleg az is köszönhetem azt, hogy most 10 év után ülhetek itt veletek szemben, mert nem vagyok versenyző típus, és én bárkit magam elé engedek. Én nem tudok senkin se áttaposni, nem vagyok egy akaratos típus. Amit szeretnék, elérem, de hiszem azt, hogy lassú víz partot mos. Tehát azt kell mondanom, hogy a legfontosabb, amit megtanultam, és bárcsak hamarabb tudtam volna, hogy nem szabad az életet ennyire komolyan venni. És én mindent szerettem volna borzasztóan komolyan venni. Egy barna hajú, kékszemű lány voltam, aki ült különböző castingokon, és arra várt, hogy valaki kiválaszt őt egy munkára. És amikor jött a közösségi média, Fandambos Szidnit akarták, és nem egy barna hajú, kékszemű lányt, és ez egy borzasztóan jó érzés. Sokszor nagyon nehéz, ezt őszintén bevallom, de amennyi rossz jár ezzel, pont annyi jó is jár vele. Rengeteg barátságot köszönhetek ennek, rengeteg elismerést. Nagyon sokat tanultam önmagamról, és rengeteg olyan tabu témát, amiről eddig csak beszélni sem mertem, most már vállalom vele a kockázatát, és büszkén vállalom. Mindenki azt mondja, hogy Szidni majd egyszer megszokod, és szerintem ez nem lehet hozzászokni. Én olvasgattam a kommenteket, próbáltam rá reagálni, próbáltam megfelelni, hogy akkor másképp csinálni, hogy neki is, és neki is megfelelni. És még egy dolog, amit mindig elmondtak, hogy ne akar megfelelni mindenkinek, és bárcsak így tennék. Én azt gondolom, hogy a közösségi média bármire is egy gyönyörű vizuális kép és egy nagyon fontos felület számunkra, az annál sokkal fontosabb, hogy minél nagyobb az embernek a felülete, legyen szó socialről, tévéről, vagy bármilyen ilyen jellegű felületről, a társadalmi felelősségvállás, ami mellett nem mehetünk el. Vállalunk kell a kockázatot, tudnunk kell azt, hogy miért vagyunk itt, mit szeretnénk közvetíteni, hogy tabusított témákat le kell döntenünk, kerüljön az bármibe is. Én nagyon féltem a megbélyegzéstől, és nagyon sokáig morfondíroztam azon, hogy mit mondhatok el, mi az, ami még belefér, de amíg az ember tud őszinte lenni, bármekkorát is hibázik, vagy bármekkora pofont, vagy batyut is kap az életből, azt érdemes megmutatni, mert nem csak mi vagyunk ezzel, és mindig tudunk, hogy nem vagyunk egyedül. Soha az életben nem gondoltam volna, hogy példaképként fognak engem apostrofálni, minden gyermeknek van egy példaképe, nekem az anyukám vagy a nagymamám, és ha nekem valaki azt mondja, hogy Szidni, jelöltünk téged példakép kategóriába, akkor azt mondanám, hogy jó, de ez hogy történhetett meg? És azt gondolom, hogy ha ezt megnyerném, akkor bátran mondhatom azt, hogy igen, itt van kezemben egy díj, és igen, példakép vagyok, és ez nekem mindent elmond. Miért szavazanak rám? Hát azért, mert remélem, hogy szeretnek. Én csak egyet szeretnék kérni, hogy az emberek szeressenek, én nekem ez nagyon-nagyon fontos. Ha nem, akkor meg azért szavazzanak rám, mert miért ne? Csak van egy percetek. Szóval, hogyha van ma egyetlen egy szabad percetek, és megtehetek azt, hogy szavaztok rám a joy.hu/SMA oldalon, akkor nagyon hálás lennék. Sziasztok!